Maga az eszköz az egy eléggé szokatlan felderítő robot. A szokatlansága abból áll, hogy nem a hagyományos kerék módon közlekedik, hanem vagy úgy mondjuk, hogy botkerék, vagy angol mozaik szóval WEG-nek hívjuk, ez a wheel és a leg szavaknak a kombinációja, amely olyan mozgásformát próbál megvalósítani, ami egyesíti a kerék és a láb előnyeit. Síkterepen a kerék jó, sziklás, emelkedős részen inkább a láb. A feladat tulajdonképpen az, hogy nagyon extrém körülmények között legyen képes az eszköz felderíteni a környező terepet. Elsősorban ez optikai felderítés, tehát nagy felbontású képeket és videót kell készíteni. Ez a feladat, és nyilván attól függően, hogy milyen terepen megy, ez nagyon izgalmas és nem feltétlen könnyű feladat lehet. A különlegességet nyilván az adja, hogy ennek az eszköznek nem itt a Földön kell valahol körbenéznie és az információt visszaküldenie, hanem a hold felszínén, ami körülményeket tekintve eléggé extrém, tehát -150 plusz 120 fok közötti hőmérséklet, vákuum, sugárzás, ezeket mind ki kell bírni az eszköznek, és természetesen a kommunikációt is meg kell tudni oldani ezen a távolságon. Jelenleg 23 csapat van, mint ahogy említettem, ez a Google Lunar X-Prize, az X-Prize alapítvány által szervezett és a Google által szponzorált nemzetközi verseny, amelynek az a célja, hogy kilépjünk a világűrbe és megnézzük legközelebbi szomszédunkat, hogy mit tudunk ott tenni, és az izgalmas ebben az, hogy magánerőből kell megoldani ezt a feladatot, hiszen tudjuk, hogy ez megoldható, az űrügynökségek korábban megoldották egy kicsit nagyobb összeggel, mint amennyi a mostani csapatoknak a rendelkezésére áll. A világ minden tájáról vannak versenytársaink, a legtöbb talán magától értetődik az Egyesült Államokból, de van kanadai, brazil, chilei, spanyol, német, dán központú, román, orosz, malajziai, indiai és japán csapat is. Jelenleg körülbelül 30 aktív csapattagunk van, pillanatnyilag mindenki, ha úgy tetszik, szerelemből végzi ezt a munkát, tehát teljes mértékben önkéntes a munka. Körülbelül 28 000 munkaóra van eddig a projektben. Különböző szakterületekről jönnek a kollégák, természetesen vannak gépészmérnökök, villamosmérnökök, informatikusok, fizikusok, geográfusok, PR-osok, designer, jogász, minden, ami ehhez a nagyon komplex feladathoz szükséges. Az összeget nagyon nehéz megmondani, mert van egy jó pár dolog, hála Istennek, amit tárgyi eszközként kaptunk meg. A 28 000 órát ezt bárki beértékelheti egy átlagos óradíjjal, tehát egy elég jelentős összegről beszélünk. Ezen kívül konkrétan ki kellett fizetni jó néhány egyéb dolgot is vannak, ugye normál futóköltségeink a teljesen hétköznapi irodabérlés, könyvelési költségtől kezdve, de nagyon sok olyan nem forintban kifizetett költségünk is van, amit szponzoraink segítségével kaptuk meg, ilyen például különböző szoftverlicenszeknek a használat, ami az egész projekt idejére több 10 millió forint értéket képvisel. Én azt gondolom, hogy minden szinten nagyon nagy üzleti potenciál is van benne. Az egyik az egészen konkrét, olyan körülményekre tervezzük és fejlesztjük az eszközt, ami elég extrém, a Holdon -150 plusz 120 fok közötti hőmérséklet, sugárzás, vákuum, ezek azok a feltételek, amiket ki kell bírni, tehát hogyha valaki egy ilyen eszközt meg tud tervezni, az elég sok mindent mást is meg fog tudni tervezni, és meg is tudja valósítani. Tehát konkrétan ebben az értelemben is látunk benne fantáziát. Ezen kívül a magának a versenynek a célja is az, hogy egy új szegmens megszületésénél bábáskodjunk, vagy legyünk jelen, ez pedig nem más, mint a világűrben lévő lehetőségnek a kiaknázása. Az egyik magától értetődő célpont a Hold, ahova az utóbbi 40 esztendőben nem érkezett sima leszállással ember által készített űreszköz, tehát itt az ideje, hogy visszamenjünk és megvizsgáljuk közelebbről akár az ott keletkező vagy megépítendő
bázisoknak a lehetőségét, de nem kizárt az is, hogy bizonyos ásványkincsek akár hasznosak lehetnek földi szempontból is az elkövetkező 20-30 esztendőben. A csapatban dolgozóknak, vagy a projektben résztvevőknek pedig azt gondolom, hogy ez egy olyan lehetőség, ami egyszer adódik az életben. Tehát ha úgy tetszik, HR szempontból is egy olyan befektetés, ami bízom benne, hogy mindenki számára kifizetődő lesz. Én nagyon bízom benne, természetesen ez egy óriási munka, de most veszünk igazából lendületet. Én azt gondolom, hogy most van itt az ideje annak, hogy beleerősítsünk. Ez az esztendő lesz az egyébként, amikor nagyon sok csapat nagyon beleerősít, és nagyon izgalmassá válik a verseny, hiszen az idő szalad, szűk 3 év, vagy bő 2,5 év a verseny vége előtt, tehát most már nagyon oda kell figyelni.